A projektek menüpontban láthatjuk az összes OpenApp-on létrehozott projektet, ezekhez lehetőségünk van csatlakozni, mely privát projekt esetén az adminisztrátor, tehát a projekt tulajdonosának engedélyezése után lehetséges. Saját projekt is létrehozható a felületen, a projekt létrehozása gombra kattintva. A projekt típusának kiválasztása és a kért információk megadása után a mentés gombra kattintva hozhatjuk létre a projektet. A projekteken belül létrehozhatók projektszobák, amikben szintén kommunikálhatnak a szoba tagjai. A projektszobán belüli irányítópultra kattintva egy olyan felület nyílik meg előttünk, ami nagyon hasznos a termék és szolgáltatás fejlesztés szempontjából. Kiemelném a feladatkezelő fület, ahol 10 részletes lépésben vezeti végig a felhasználót a felület, az optimális csapatépítéstől kezdve az üzleti modellen át egészen a projekt bemutatásáig. A csoport adminja az admin fülön belüli tagok pont alatt állíthatja be a jelentkezett tagok státuszát.